Total Car erőmérő következő vendége, ez a 2001-ből származó Golf 4-es, és nem a TDI, de nem is az 1.6-os, hanem a V5-ös. Jó néhány érdekessége van ennek a motornak, de kettő mindenképpen. Az egyik, hogy a hengerfej vízszintes, mintha egy soros motor lenne, de a dugattyúk 15 fokos szöget zárnak be, ezért a dugattyú tetők szintén 15 fokos ellapolásúak, tehát nem egy hengeres, hanem egy ilyen csapott henger dugattyút képzeljünk el benne. A másik érdekessége pedig az, hogy a hengerek középvonala nem a főtengely középpontján megy keresztül, pont a geometria miatt, ez a 15 fokos viszonylag kis hengerszög miatt nem fért volna el, ezért mellette megy el, következésképpen forgáskor a dugattyú az egyik irányba más sebességgel megy, mint a másik irányba. Ehhez még pluszba jön az, hogy páratlan számú henger, az egyik oldalon 3 van, a másikon pedig 2. Valójában, ha az ember utána néz, nem túl sok meghibásodást lehet erről a lánccal vezérelt motorról hallani. Hengerenként 4 szelepes, a hengersoron kívül szinte minden porcikája érdekes. Most ezek után kíváncsiak vagyunk, hogy a 170 lóerőből mit tud majd itt a padon. Mióta van nálad? Körülbelül 3 évvel ezelőtt vásároltam ezt az autót, úgy nagyjából 40-50 ezer kilométert mentem már vele, eléggé megbízható típusnak tartom. Alapjában véve 2000-es évenratúakat néztem, és egyik nap kíváncsiságból rákerestem, hogy 2000 köbcenti fölött hát esetleg még kidob valamit a kereső, és megtaláltam ezt az autót. Sokat nem is vaciláltunk vele, elmentünk, megnéztük és el is hoztuk. Tehát akkor nem kimondottan V5-öst kerestél? Nem. Alapjában jövő a 2000-es Golfokat, egy 4-es, egy 6-os semmiféleképpen. Így azt olvastam, hogy 2000-től már, 2000 köbcentitől már eléggé megbízhatóak ezek a típusok. És milyen? Hát a fogyasztása annyira nem, de ezt nem is kell nézni, de teljesen meg vagyok vele elégedve. Tehát kötelező szervizeken kívül szinte semmit nem kellett ráköltenem az elmúlt 3 évben ilyen meghibásodásra. A fogyasztás egyébként drámai, vagy csak úgy a városban használom 12-12 fél liter. Hát figyelj, én erre azt mondom, hogy 2.3-as motor 170 lóerővel, városban 12, az nem dráma. Mit vársz a teljesítménytől? Szerintem érzése is azt érzem, hogy egy kicsivel kevesebb, tehát inkább olyan 150-155 lóerő környéke, illetve a nyomatékot érzem kevésnek benne. Gyárilag 220 Nm van benne, de szerintem olyan 210-200 között lehet. Én azt gondolom, hogy 155 lóerőnél nem lesz több. Most szigorú vagyok, mert már többször nem. Hát ugye 2001-es évjáratú, tehát akárhogy is nézem, 18 éves autóról beszélünk, azért bízok benne, hogy a lehető legtöbbet ki fogja hozni magából. Görbéket produkált, 164 lóerő, 170 helyett, ez azt mondom, hogy egész jó, bár van egy direkt szűrő, de tulajdonképpen szériának tekinthető, viszont a görbe az egész furcsa, mert itt 4500-nál van egy beszakadása, ami ugye nyilván látszik a nyomaték görbén is, és a teljesítmény görbén is. Azt gondoljuk, hogy a változó vezérléssel valami nem kerek, mert egyenesebbnek kellene lenni a görbének, és nagyjából itt 4000-4500-nál áll át a vezérlés. Egyébként 4000 környékén normál a nyomatékgörbe, és szépen megy felfelé a teljesítménygörbe is, de itt ez a 4005 után ezek a hullámok, ez kicsit furcsa. Lehet, hogy ezt érezted benne, hogy kicsit nyomaték szegény? Igen, elképzelhető. Olyan 3000, tényleg ilyen 4000 környékén lehetett érezni, hogy mintha váltana egy kicsit a motor teljesen, és utána már nem is gyorsul, tehát megmarad egy nyomatékon, és csak azzal húz végig. De éreztem rajta, hogy valami nem stimmel. Lehet, hogy egy motortértisztító adalék is segíthet esetleg, de lehet, hogy a mechanikának van valami baja. Ugye beszéltünk róla, hogy 210 000-et mutat a kilométeróra, de... Ez az autó, ez még az egyik tulaj jó voltából össze volt törve, és akkor vissza lett pörgetve, ez utólag derült ki, egy 50 000 kilométerre visszapörgették az óráját. Valóságban olyan 250 és 260 000 kilométer környékén van az autóban. De egyébként azt gondolom, hogy nincs okod. Elégedett vagyok mindenféleképpen. Köszönjük szépen, hogy elhoztad.
A Totalcar erőmérő következő autója, ez a Ford Focus, ami már szerepelt nálunk, magas olajfogyasztással és 145 lóerő helyett 130 lóerővel. Megtörtént a motorfelújítás, most arra vagyunk kíváncsiak, hogy a 130 lóerőből meg lesz-e a gyári 145, vagy marad 130. Egy biztos, olajfogyasztás már nincs. Iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, mert még ezen kívül is sok érdekes autó jön.